okosabb, fényesebb, kezesebb. Ezt mondja az Apple a Watch 9. generációjáról. Mivel sokan azt mondják, hogy az okosórák között az Apple Watch az alapdarab, gondoltam megnézem, hogy milyen az éppen aktuális, ebben a videóban pedig el is mondom a tapasztalataimat. A hangom miatt bocsi, 2 hete tüdőgyulladással küzdök, de már mindenképpen el akartam készíteni ezt a videót, úgyhogy kezdjünk! Nos, először is kezdjük az árazással, illetve hogy mit találunk a csomagban. Az Apple Watch esetén rengetegféle lehetőségünk van a vásárlásnál, kedvünk szerint konfigurálhatjuk az órát. Van 2 alapanyag, a tok lehet alumínium vagy rozsdamentes acél, van 8 féle szín, 2 féle méret, 41 és 45 mm-es tokkal lehet rendelni. Van csak GPS-es és GPS plusz LTE variáns, illetve rengetegféle szíjopció. Gumi, textil, valamint rozsdamentes acél anyagból, többféle típus, szín, dizájn. Annak, akinek a környezettudatosság külön szempont, hogyha alumínium tokkal és az alap textil szíjjal veszed, teljesen karbonsemleges lesz az órád. A legolcsóbb variáció 190 000 forint, ez a 41 mm-es alutokos GPS variáns, gumi vagy textil szíjjal, a legdrágább pedig 534 000 forint, rozsdamentes acéltokkal, acélszíjjal és LTE variánsban. Amit én teszteltem nektek, ez az alapárhoz van közel, a teszt példány egy 45 mm-es éjfekete alumínium, csak GPS-es modell, de nem az alaptépőzáras, hanem a mágneses textilszíjjal, ez az árát így 230 000 forintra növelte. Ha megvetted, a csomagban MagSafe-es fonott USB-C végű töltőkábelt, egy kis papírmunkát, valamint maga az órát fogod találni. A szíj külön van egy másik dobozban, a szíjat csak bele kell csúsztatni az óratokba, és mágnesesen kapcsolódik a tokhoz. Nézzük a külsőt. Az egyértelmű, hogy az alap alumodellnél is remek az anyaghasználat, a kidolgozás, látszik, valamint érezni rajta, hogy ez egy nagyon prémium termék. A hátlap kerámia és zafír üveg kombinációja, a kijelző pedig egy enyhén hallított Ion X-nek nevezett edzett üveg, a kialakítás vízállóságát pedig 50 méterben határozták meg, így bátran lehet vele úszni vagy sznorizni. Design szempontból is egyből látszik, hogy ez ugye egy vérbeli okosóra. Az Apple ezt az utat követi, és nem pedig például a Huawei féle hagyományos órának kinéző okosóra dizájnt. Mindegyiknek van előnye és hátránya, ízlések és pofonok, de ennél az előny mindenképpen az, hogy így nagyobb tud lenni a kijelző, ezáltal kényelmesebb a használata. A szíj textil, ez az új velúrszerű anyag, mágnesesen záródik. Nos, nekem ez nagyon nem tetszik. A felvétel macerás egy kicsit, ahogy a méretállítás is. Ami jó, hogy egyébként nagyon kényelmes. Az anyag, ez az új mindenmentes, hát a kidolgozása sem szép, hogyha nagyon közelről nézzük, és könnyen karcolódik, valamint koszolódik. A bőr és a fém szíj a legjobb továbbra is. Fém az van, jó drágán, a bőrt azt viszont dobta az Apple ezért cserébe, szóval azt meg külső gyártóknál kell keresni. Hogyha rám hallgattok, ezt a mágneses fine woven textil szíjat, ezt ne válasszátok. Nézzük meg a kijelzőt, itt a 3 kulcs szóból a fényesebb az, ami ide illik. 2000 nites csúcsfénysűrűségre képes, ami nagyon fényes, tényleg minden körülmény között tökéletes leolvashatóságot tesz lehetővé. A 45 mm-es változatnál 1,9 hüvelykes a kijelző, nagyon éles 326 ppi-s pixelsűrűsége van, és nagyon fluid a megjelenítés, a színek pedig nagyon szépek, a fotóidat is meg lehet rajta nézni szuper minőségben. Természetesen mindig bekapcsolt kijelzőt is tud, valamint akár 1 nitre is le tudja venni a fényerőt teljesen sötét környezetben, ami újdonság a korábbiakhoz képest. A kijelző remek, tényleg minden tökéletesen látható rajta, legyen szó akár mondjuk térképről vagy fotóidról, bármilyen alkalmazásról, és az interakció is könnyű rajta. Az órába épített hardware a 9-es generációnál sokat lépett előre, 3 év után új rendszercsipet kapott az Apple Watch. Az új S9-es chip van benne, ami lényegesen erősebb, mint az elődei, a tárhely pedig 64 GB-ra nőtt. A használat eddig is gyors volt a menüben, az appoknál nem érezni különbséget, a háttérben dolgozik az a plusz számítási teljesítmény. Most már például a Siri hangutasítások egy részét el tudja végezni offline az óra,
van hozzá elég teljesítménye, így egy csomó esetben azonnal érkezik a válasz, nem kell a felhőben kutakodnia és várni a válaszra mondjuk egy lassú internet kapcsolat esetén több másodpercet. Valamint a szenzorok is képesek több mindent felismerni, például a nagyon promózott dupla összekoppintást, amiről majd később beszélek. Az ereje bőségesen elegendő, tényleg a használati élmény sebesség szempontjából tökéletes. Nézzük a szoftvert. A párosítás iPhone-nal pofon egyszerű, be kell kapcsolni, egy iPhone mellé kell tenni, egyből felugrik az óra párosítás, már csak be kell olvasni az óra kijelzőjén látható grafikát, és gyakorlatilag készen is vagy. Míg meg kell adni, hogy jobb vagy bal kézen hordod, aztán össze is szinkronizálja az iPhone-oddal, és az appok is feltelepülnek rá. Amit mindenképpen tudni kell, hogy az óra aktiválásához és alapvetően a használatához szükség van iPhone-ra. Ez mondhatni egy zárt rendszer, így androidos telefonnal kapásból felejtsétek is el az Apple Watch vásárlását. Az Apple Watch alkalmazásból lehet az órát a legegyszerűbben beállítani, testre szabni. Például óraszámlapokkal. Itt relatíve elég nagy választék van, az egészen egyszerűektől az egészen részletesekig, néhány pedig személyre is szabható, például widgetekkel. Azért én elég sokat elszórakoztam ezekkel, de megmondom őszintén, nem találtam meg az igazit. Én nem szeretem, amin túl sok adat van, az elegánsabb vonalat szeretem, de abból meg nem igazán találtam jókat, így maradt egy sima szimpla. Sajnos nem támogat külső forrásból semmit, szóval csak azok használhatók, amiket az Apple kínál. Maga az órán a legújabb watchOS 10.2 fut jelenleg. A használata tényleg pofon egyszerű. A koronát megnyomva jön be a főmenü, az apptár, a korona tekerésével pedig görgetni lehet. Az apptár lehet egyébként rácsos, vagy lista elrendezés is. Felülről lefelé suhintva az értesítések jönnek be, alulról felfelé suhintva pedig a widgetek jönnek be, amiket tetszés szerint pakolgathatsz oda. A vezérlőközpont az óra oldalán levő gomb megnyomásával hozható elő, ez gyakorlatilag az iPhone-on megismert vezérlőközpont mini verziója. Van App Store is az órán, ahol az Apple Watch-ra szabott appokat gyűjti össze, és innen telepíthetők is az órára. Az egyik nagyon hangsúlyos funkció az a dupla összekoppintás, így ha a másik kezed foglalt, csak összekoppintod az ujjvegyeid, és bizonyos funkciók előhozhatók az órából. Lehet így értesítéseket nézni és lapozni közöttük, felvenni egy hívást, vagy akár üzenetet küldeni, zenét indítani vagy megállítani, bár például a Spotify-nál ez nem működik, csak Apple Music-kal, illetve az ébresztő is kinyomható így. Érdekes dolog, főleg a technikai része, hogy a szenzorok figyelik a vérnyomást és a csukló elmozdulását, ebből találja ki, hogy most éppen duplán koppintottál az ujjaiddal, de a valóságban legalábbis szerintem nincsen sok haszna. A teszt 2 hete alatt nem igazán használtam ezt a funkciót azon túl, hogy kipróbáltam, hogy működik-e, illetve felvettem kamerára. Én továbbra is az érintést preferálom. A promo videóban ugye falmászás közben demozták, de ilyenkor miért is akarna bárki telefonálni? Szerintem az a hívás megvár. Az üzenetekre, e-mailekre lehet válaszolni előre beállított gyors üzenetekkel vagy like jellel, de akár üzenetet is lehet írni, illetve diktálni neki. De érthetetlen módon nincs magyar billentyűzet, magyar autokorrekt, így nem jelenik meg a billentyűzet, csak hogyha angolul használod az órát, de akkor ugye az autokorrekt is angol. Az iPhone tudja, a Watch nem. De legalább diktálás az van, és egészen jól működik, és folyamatosan tanul, javítja a hibáit. A hívások viszont nagyon szépen tisztán hallatszanak, és a másik fél is jól hall. Az eSIM-es variánsnál pedig értelemszerűen telefon sem kell, hogy nálad legyen, mivel mobilhálózaton keresztül tökéletesen tud működni. Nézzük, miket tud mérni. Nos, elég sok mindent. Pulzus, EKG, véroxigénszint, cikluskövetés, alvás, na meg ugye az aktivitás adatok plusz autóbaleset és elesés érzékelés. Tele van pakolva szenzorokkal. Az egészségügyi mérések elég konzisztensek, valószínűleg eléggé pontosak is, de amit az alvásnál csinál, az egy kicsit béna, főleg mondjuk a Huawei-hez képest. Ott, hogyha aludtam, felismerte és jól mérte,
Az Apple nem tudja automatikusan felismerni az alvást. Be kell neki állítani, hogy mikor van az alvásidő, és akkor az alapján mér, viszont a mérés legalább elég pontosnak tűnik, de hogyha 35% alatt van az aksi töltöttség, akkor meg sem próbálja mérni, és mivel ugye nem bír ki egy napot az aksia, ezért jellemzően az ember szerintem éjjelre töltőn hagyja, amivel meg ugye az alvásfigyelés már is kiesik a történetből. Arról nem is beszélve, hogy mivel nincsen automatikus alvásfigyelés, hogyha például délután ledőlsz egy szundira, ezt nem érzékeli, és lazán elkezd rezegni közben, hogy sokáig vagy egy helyben, álljál már fel, ami hát szerintem elég gáz. Ezt egyébként elég agresszíven is csinálja, szóval én ezt a funkciót például ki is kapcsoltam. A sportfigyelés is körülbelül így működik, elliptikus trénerrel próbáltam ki itthon, egyszer sem vette észre, hogy azt csinálom, manuálisan kellett neki megadni az edzéskezdést és a végét. Ezek így eléggé butává teszik, én nem is értem, tehát az automatikus tevékenységfelismerést, meg az alvásfelismerést sokkal olcsóbb órák is tudják, olyan, mintha csak a kiemelt sportokkal foglalkoztak volna, például a túrázás, futás, bicajozás és az úszás. Ezekben egyébként ügyes, a GPS-t is használja, az adatok pontosak és részletesek. Az adatok megnézhetők az órán is, de elég limitált az, hogy mit mutat, sokkal inkább az iPhone-on az egészség abban gyűjt össze minden adatot, vagy a Sirit is meg lehet kérdezni. A Siri tényleg sokkal gyorsabb, mint eddig, most már hozzáfér az egészségadatokhoz is, bár én nem igazán használom, így nekem ez nem volt érezhető, az Apple egészség app pedig eleve temérdek információt gyűjt az egészségi állapotról. A szoftver, a használhatóság egyébként remek, de ezek a hibák nagyon bosszantóak, ugyanis sokkal olcsóbb órák tudják az automatikus alvás vagy edzésfigyelést, illetve a billentyűzet nyelvlimitációja teljesen érthetetlen számomra. De sajnos van még negatívum, ami pedig az egész órát valamelyest lehúzza, az pedig az üzemidő. Ez egyszerűen rossz. Az Apple egész napos 18 órás üzemidőt ígér, de valaki szólhatna nekik, hogy amúgy egy nap 24 óra, legalábbis ezen a bolygón. És mindent bekapcsolva nem is tudja a 18 órát. Az első napon, amikor tényleg akkor nagyon intenzíven teszteltem, ugye újdonság, nyomkodtam rajta mindent állítgattam, folyamatosan be volt kapcsolva, a mindig bekapcsolt kijelző is, és este 9-re már le is merült. Normál napokon is azért este 11 körül már töltőjét kiáltott, szóval ilyen, hát azt mondanám, hogy 14, max 15 órát tud. Van egy 36 órás energiatakarékos mód is, de az meg minden szenzort kikapcsol, szóval úgy nem lehet használni a funkciókat, amiért az ember egyébként egy okos órát venne. Szóval, hogyha hosszú napja van az embernek, vagy éppen messzire utazik, akkor vagy átnyomja az energiatakarékos módba, vagy készüljön azzal, hogy viszi magával a töltőt. Ez az üzemidő sajnos gyenge a konkurensekhez képest, ugye egy napot szinte minden konkurens kibír, a többség másfél-kettőt, de vannak többnapos üzemidők is. Az üzemidő az Apple Watch 9 egyértelműen leggyengébb pontja, ezzel a következő generációnál már azért kezdhetnének valamit. A töltés legalább egészen jó, 30 perc alatt 50% belerakható, a teljes töltés pedig körülbelül egy 80 percet vesz igénybe. Az összegzésem pedig az, hogy ez egy prémium kütyű, vagy inkább egy prémium ékszer. Remek kijelzővel, erővel és alapvetően egy remek szoftverrel és tényleg egy kiváló ökoszisztémával rendelkezik, viszont valahogy olyan, mintha félig lenne kész. Az automatikus alvásfelismerés hiánya, a sport automatikus felismerésének kezdetlegessége, vagy a szoftveres limitációk, mint például a billentyűzet, ezek számomra érthetetlenek. Az üzemidő pedig konkrétan kifejezetten rossz, főleg a konkurensekhez képest. Ehhez képest az ára nem éppen olcsó, 190 000-től indul felfelé, hát ennyiért azért már elég komoly kínálat van. Szerintem az Apple Watch S9 nem éri meg. Csak akkor, hogyha iPhone-od mellé egy ugyanazon ökoszisztémában működő, igazán szemrevaló okosórát szeretnél, és a hiányosságai annyira nem érdekelnek. Na meg akkor is jó lehet, hogyha mindenképpen karbonsemleges eszközt vennél, ugyanis környezetvédelem szempontjából az Apple Watch 9 az jeles. Hogyha már van Apple Watch-od és te elégedett vagy vele,
akkor viszont a 6-os vagy a korábbi generációjáról azért már megérheti a váltás, érezhető a különbség, de 7-ről vagy 8-ról semmiképpen. Én beszéltem pár ismerős Apple Watch tulajjal, ők abszolút nem tech szemléletűek, csak a legtöbben egy iPhone-nal tökéletesen működő okosórát akartak, és a funkciók 90%-át ki sem használják. Ők elégedettek vele, szóval ebben az esetben ilyen igényekkel viszont ez egy tényleg nyerő óra. Csak ne ezzel a szíjjal vedd meg, mert ez tényleg katasztrófa. Ti mit gondoltak róla? Vennétek Apple Watch S9-et, vagy mi tart vissza tőle? Beszéljük meg a komment szekcióban. A figyelmeteket köszönöm szépen, a hangom miatt még egyszer is bocsánat, hogyha tetszett a videó, akkor kérlek lájkold, és iratkozz fel a Rentech YouTube csatornára, hogyha kíváncsi vagy még hasonló tech tartalmakra. Legyen szép a napotok, sziasztok!